Ki van ott? Fóda. Mondd azt, hogy ekete-fekete. Csukata P, evával Domini. Csiszli. Á, csiszi P, csuszi Domini. Á! Mindenki. Bújócskázik. Felhő. Mögé bújtos. Nap. Nap. Hová? Tűnt a föli epel. Lapultál a föld. Epel. Föld alatt. Legugolok. Keresgélek. Levél. Levél alól. Szemek néznek. Nézzetek csak. Ide. Mit akarsz? Mókuska? Mókuska, mókuska. Fel. Házadta, fála, leesett. Leesett el. Köllött a lába. Doktor bácsi meggyógyítja a lábát. Meggyógyítja. Micsoda? Húzda. Húzd le a ruhádat, jó? Nézzél mérgesen. Új. Most mérgesen. Mit láttatok ott Irénke nagyinál? Nem mondom, nem tudom azt. Elfelejtetted? Helikopter. Helikopter, És az merre volt? Hol láttad? de megijedtem. Megijedtél tőle? Igen. Miért? Azért Na miért? Azért van nagyon zúgott biztos, hogy ott vagyok. Igen, ott vagy. Gyere hátrébb egy picit, jó? Csak így nem jövök. És mondd el nekem azt, hogy hol voltál nyaralni. Ó. Miki. Hol voltál nyaralni? Horvátországban nyaralni, Fannival. Igen, és mit csináltatok ott? Meséld el, mi minden volt ott? Meséld már el. Láttunk egy tegelfal, Szedtetek kavicsot meg, mit szedtetek? Mit tettél? hajlót, Agyló. Igen. Miket ettél ott, mondd meg. Mit tettél ott? Túrórurit? igen. Nem, az nem is volt ott. Túlódízit nem ettem. Na mi van ott róla? Mit látunk ott? Megdöglött egy halat. Hol van? Én nem is látom. Megdöglött. Jaj, ott van. Flóra, te látod a halacskát? Megdöglött egy halat. Halló. Gyertek be, hívd be Artika, gyere, főzzünk neki kapucsinót, meg megkeressük az eperkét, amit nagyitól hoztál, jó? Gyere, gyere be Artika. Teszel olyan epert? Eszik. Igen, eszek. Epert. Ott? Jó. Az nekem?